kiegyedés előtt elkészültek az első rakpart szakaszok, méghozzá a leges-legelsőt egy magántársaság építette, a Duna Gőzhajózási Társaság a Lánchíd pesti hídfőjénél, ahol a két zászlótartó bástya van. A kettő között az övé. Az a legrégebbi rakpart, 50-es években épült, 1850-es években. Pont ahol állunk, ez volt a korzó. Már akkor le volt zárva a forgalom erről, az első sétáló utca volt Budapestnek, és fényképpen bizonyítják, hogy tömegek sétáltak akkor erre. Ami az alsó rakpartot érinti, ott pedig először rakodás volt, a rakodópart, azért épült rakodás céljára. Aztán később ezeket kiszorították a teherrakodást, és a személyi forgalomnak adták át. Jöttek a Bécsből, Pozsonyból, mindenhonnan a hajók, meg a környékről is, úgyhogy itt nagy utasforgalom is volt. Egyetemista koromban mindig oda mentünk a Dunapartra sétálni, udvarolni, és emlékszem, egyszer egy kollégámmal ültünk a lépcsőn, szemben néztük a Vigadó és környékét, és mondta nekem, hogy majd egyszer ezt te fogod tervezni, és mondtam, hogy neki, hogy te marha, hát ne viccelj. És ez lett. A Dunaparton egy csomó romos ház volt, ami érdekes, hogy még forgalom ment a Dunaparton, felső rakparton is, úgyhogy nekünk úgy kellett megcsinálni akkori interkontinentált, hogy 80 centire meg volt emelve a földszint, hogy az autókon át lehessen látni. Most abban a pillanatban, amikor elkészült akkor interkontinentálban megjött, addigra kitiltották az autókat a felső rakpartról, nem volt értelme az egész emelésnek. Amikor a szállodasort ismét visszaépítették már egészen más épületekkel, a 80-as évek elején akkor építették ki ezt a korzót, ahogy most látjuk, ezzel a burkolattal, térkővel, és azóta ismét megint sétáló utca. Sokfajta terv készült mostanában, a kiírásnál még ilyen erőltették ezeket a úszóműveket, de aztán szerencsére valaki értésre adta, hogy ez hajózási, meg árvízvédelmi megfontolásban nem tarthatóak ezek az úszóművek, ezért végül letettek róla nagy nehezen, ugyanis nem úszóműveken kell gondolkozni, hanem a rakpart felszabadításán. Ezzel foglalkozik sok vállalat és sok mindenki, pályázatok is voltak ez ügyben, hogy lehetne ezt a város és a Duna kapcsolatát sokkal fizikálisan is intenzívebbé, egyértelműbbé tenni, mert a látvány gyönyörű. Voltak ilyen megbízásaim 1970-ben, 71-ben a Duna teraszokról az, hogy lehetne a várost, a belvárost és a Dunát valamilyen közelségbe helyehozni. A alsó rakparttól kiindulva ezek lábakon álló szerkezetek voltak, ebben benne van a japán metabolistáknak a dolga, meg mindenféle akkor egy 70-es évekbeli konstruktivista gondolkodás. Ezek a kereszt alakú szerkezetek egy vagy két szintesek egymásra tapadtak volna, egymáshoz kapcsolódtak volna, és ebbe költözött volna be az alsó rakpart, felső rakpart élete. Most már ez egy túlhaladott dolog, szerintem a bizonyos helyeken le lehetne süllyeszteni az alsó rakpart, felső rakpart meg már autómentes. Hát a legnagyobb problémája ennek a területnek az, hogy akkora a közlekedési terhelést visz el a várostól, egy észak-dél irányú terhelést, amit kiváltani nem nagyon lehetne. Le kell zárni a rakpartot a gépkocsi forgalom elől. Itt vannak ezek a villamos viadukt, megint csak ahol állunk, alatt a helységek vannak, amit annak idején raktáraknak építettek, és oda mondjuk kávézók települhetnének, sörözők települhetnének, a teraszaik itt lehetnének a útpálya helyén, és ezzel a látvánnyal, hát a világ egyik legszebb pontja lenne. Bátornak kell lenni, és azt mondani, kérem szépen, a rakpart, a város lakói, meg a látogatói, és azoké is, akiknek a kocsijuk van, csak szálljanak már ki a kocsiukból, ez politikai döntés. Nekem senki nem mondja azt, hogy szakmai kérdés, ez olyan, mint a Bős Nagymaros annak idején. Jöttek a vizesek, hogy a szakmai kérdés nagy túrót, az mindig is politikai volt, ez is az. Valakinek föl kell vállalni. Ez pedig csak egy politikus teheti meg. A szakemberek mondanak prót, kontrát, ezt, azt, kinek mi tetszik, de
de a döntést igenis politikailag kell meghozni, föl kell vállalni ezt. Az ember szerintem el fogja fogadni, sőt a többség inkább örülni fog neki. A pesti alsórakpart forgalom csillapítása és a város életébe való bekapcsolás az egyik legnagyobb vívmány lenne az elmúlt évtizedek városfejlesztésében. Ehhez a vízi közlekedés is hozzá tud tenni a Dunai oldalról. Európai Uniós támogatásból újítottak fel annak idején 9 kikötőt, hogy menetrendszerű hajózást hozzanak létre a korábbi sétajáratok helyett. Ez a szolgáltatás a mai formájában 2012-ben indult. Úgy tűnik, hogy népszerűnek bizonyult az elmúlt években, noha nem arra, amire eredetileg kitalálták a megálmodói. Azzal számoltak, hogy alkalmas lesz mindennapos munkába járásra, valójában inkább hétvégenként vagy hétköznap városnézőhajóként működik. A Duna az egy hatalmas potenciállal rendelkező, majdnem teljesen üres víziút, ami tulajdonképpen egy nagyon jó észak-déli folyosót kínál, de a város közepén üresen tátong, pedig torlódások, dugók nélkül az év 52 hetéből 57-en keresztül megbízható folyosót jelentene a közlekedés számára. Azonban ehhez el kell hárítani különféle akadályokat. A BKV korábban is meglévő 8 hajója, egy nosztalgiahajót leszámítva, a 60-as és 80-as évek között épült, még síkvízen is csak 15-20 km/h sebességre képesek, gyenge a motorjuk, és összességében műszakilag tökéletesen elavultak, hiszen a Kopa-sziget és Római fürdők között 2 óráig tart sodrással szemben egy-egy út, ami városi vagy bármilyen menetrend szerinti közlekedésben versenyképtelen. Tehát először is szükség van egy gyors, megbízható flottára. A MOME hallgatóival együtt tartottunk egy ötletpályázatot, amelyen izgalmasabb formatervek születtek. Egész Budapestet most csodáljuk, és fantasztikus, csak élni marha nehéz benne a forgalom miatt. Szerintem Budapest sokkal szebb város, mint Bécs. De valahol Bécsben mégis másképp érzik az emberek a létezésüket. Ugye 2 oldalon hömpölydnek a kocsik, plusz jönnek ezek a szállodahajók, és a levegő rosszabb a Duna mentén, mint a belvárosban. Elképesztő. Valójában nem nagyon vonatkozik semmilyen levegőminőségi határérték arra, hogy a hajók dízelmotorjai milyen emisszió mellett működhetnek. Eltéren a BKV öreg hajói sem jeleskednek. Lehetséges városi üzemben, napi szinten teljes értékű szolgáltatást nyújtani, teljesen elektromos üzemű hajókkal. Éppen az idén helyezik üzembe Koppenhágában azt a flottát, ami 80 személyes, hasonlóképpen olyan 30-40 km/h sebességre alkalmas katamaránokat, amelyek szükség esetén a végállomásokon tudnak tölteni, gyakorlatilag ugyanúgy, mint a villanyautó töltők, de egyébként az akkumulátor kapacitásuk helyek közel már elég egy napi üzemre. Abszolút értékben nem olyan nagy a hajóforgalom a Dunán, még itt a belvárosi szakaszon sem. Vannak időszakok, főleg amikor kirajzanak a kora este a városnéző hajók, tehát a 120-150 méter hosszú szállodahajók, amelyeknek egyébként szerencsére tilos megfordulniuk a belvárosi Duna szakaszon, de ezzel együtt még így is jelentős méretűek. Olyan, mintha valaki megérkezik egy express vonattal, és akkor ő nem száll ki onnan, hanem azzal vigyék körbe a városba, express vonattal. Abszurdum. Valaki megjön a szállodahajóval, és csak ugyanazzal a szállodahajóval csinálnak neki esti városnézést. Nem arra való. Nem arra találták ki, hogy így forgolódjon egy nagy böhön bálna. Ez csak időkérdése volt, mikor ez belőle baj. Tehát arra valók ezek a kis hajók, ugye? És igenis szabályozni kell ezt a történetet, és a szállodahajóknak pedig hát oda kellene vinni már a villanyt a segükbe, hogy ne a dízelmotorjukat járassák, hát oldják már meg ezt valahogy. Tudom, sok érdeket sért, mert akkor jönnek ezek a vikinghajók, és akkor mi van, bevétel, meg
Ez valószínűleg nagyobb bátorságot igényel, mint a Dunapartnak meg a Lánchídnak a megoldása. Itt már aztán valóban kőkemény politika van, reméljük, hogy ez is meg fog idővel oldódni, és itt a civil szervezetnek is komoly szerepük van, hogy ezt ne hagyják, hogy ez így maradjon. A Közgázegyetem előtt is akartunk valami platót, ahonnan a diákok tudnak menni a vízhez, és utána egy olyan teret képezni, mint egy vigadó tér, csak mai állapotában, ahol szintén le lehet menni a vízig, meg tudnak állni a hajók, Dunateraszok képződnek, stb. Tehát, és ezzel ment volna ugye a Nehru Park közepéig, vagy meddig ez az egész struktúra. Terek, halmaza, amiből izgalmas emberi létezés, sétahelyek, vendéglátóhelyek, stb. Tehát egy olyan fajta térvilág, ami ráfordul a vízre. Hát hozzá kellene nyúlni a támfalnak a brutalitásához. Egy nagy fejlesztés a Duna mellett a társadalom tudná kikényszeríteni, hogy vágyjon erre igazán. Mindenki el van a maga bajával, gondjával, munkájával foglalva, és még igazából nem fókuszált annyira arra, hogy a birtokában van a világ egyik legszebb látványa.